And the Oscar goes to... And the Oscar goes to... And the Oscar goes to... Talán nincs még egy olyan díj a világon, amely akkora indulatot váltanak ki az emberekből, mint az Oscar. Az év elejétől kezdve milliók mondják el véleményüket a díjról, hogy aztán az eredmény hirdetéskor tetőzzön be az előre borítékolható elégedetlenség. Hiszen az aktuális nyertes valami vagy valaki miatt biztosan nem érdemli meg a díjat. Mindenki mondja a magáét, pedig saját tapasztalataim szerint még a mozirajongók körében is kevesen tudják, valójában hogyan is néz ki a jelölési és voksolási folyamat. Épp ezért gondoltam, hogy egy videóban összeszedem a legfontosabb tudnivalókat az Oscarról, a nevezéstől egészen a győztes kihirdetéséig. Az Oscar díjakat az Amerikai Filmakadémia ítéli oda minden évben. A díjra azok a filmek nevezhetnek, amelyek legalább 40 perc hosszúak, és adott naptári év karácsonyáig minimum egy héten keresztül moziban vetítették őket Los Angeles megyében. 2018-ban összesen 348 film felelt meg a feltételeknek, a Predatortól kezdve a Bohém Rhapsódián át egészen a nagyesélyes Romáig. A lista a legjobb idegen nyelvű film nevezőivel, illetve rövid és dokumentumfilmekkel válik teljessé. Akadémiai tagsággal több mint 6600-an rendelkeznek. Jelenleg 84%-uk fehér, 69%-uk férfi, valamint az átlag életkoruk meghaladja a 60 évet. Bár a diverzitás jegyében évről évre változnak az arányok, jelenleg az átlagos akadémiatag kis túlzással így néz ki. Az akadémián belül 17 branch létezik, a tagok ezek egyikéhez csatlakoznak. A színészek a színészekéhez, a vágók a vágókéhoz, és így tovább. Egy ember csak egy szakterülethez tartozhat. Így például Ben Affleck, hiába színész és rendező is, csak az általa választott színész branch tagja lehet. Tagságnak területenként különböző feltételei vannak. A színészeknek például legalább 3 fontos szerepet kell felmutatniuk az elmúlt 5 évből, az íróknál és producereknél elegendő 2 munka is, míg a technikai szakosztályoknál általában 8 évben minimalizálják a szükséges tapasztalatot. Legalább 2 tagajánlása szükséges a bekerüléshez, amelynek esélyét egy Oscar jelölés vagy díj nagyban növeli. A beajánlottak rezüméjét végignézve az akadémia igazgatótanácsa dönti el, kikkel bővíti köreit. A tagság 10 évig tart, utána meg kell újítani azt. Ennek feltétele, hogy az utolsó évtizedben is aktív filmkészítő maradjon az érintett. A legjobb film kategóriában az összes tag voksolhat. Itt egyszerű szavazással állítják fel a jelölt listát, azaz mindenki a kedvencére szavaz, és ez alapján rangsorolják a filmeket. 2009 óta maximum 10 alkotás kerülhet be ebbe a kategóriába, ám külön feltétel, hogy mindegyik jelölt a szavazatok minimum 5%-át maga mellett tudja. A legjobb filmen kívül a 17 branch kizárólag a saját területét érintő kategóriákban állítja össze jelöltjeit. Például a legjobb eredeti és adaptált forgatókönyv kategóriánál csak az írók szavazhatnak. Egyszerű helyett úgynevezett preferenciális szavazással döntik el, kik kerüljenek a jelöltek közé. Ez azt jelenti, hogy a tagok nem csak egyetlen filmet jelölnek, hanem egy 10-es skálát állítanak össze, és az elért helyezések alapján súlyozzák az alkotásokat. Így olyan film is bekerülhet a top 5-be, amelyik relatíve kevés első helyezést szerzett, de rengeteg szavazólapon volt második vagy harmadik. Összeállt tehát az Oscar jelöltek listája, amit januárban meg is oszt az akadémia a nyilvánossággal. Ezt követően újabb szavazás jön, ahol már nem számít a szakterület, mindenki leadhatja a voksát az összes kategóriában. A jelöléshez képest fordul a kocka, hiszen a legtöbb kategóriában az egyszerű szavazás szabályai érvényesülnek, azaz az a jelölt nyer, amelyikre a legtöbb voks érkezik. Kivétel ez alól a legjobb film, amelyben a már említett preferenciális szavazás alapján döntenek a győztesről. A jelölt filmeket az akadémia tagjai szavazólapon rangsorolják. Nem feltétlenül kell mindegyik jelöltet feltüntetniük rajta, akár egyetlen cím is állhat a cédulán. A szavazólapokat összegző bizottság ellenőrzi a leadott voksokat, és a jelölt filmeket azt szerint rangsorolják, hogy hány első helyezést kaptak. A legkevesebb első helyet elért film kiesik a versenyből, ám az arra leadott szavazatok nem vesznek el. A bizottság megnézi, ezeken a szavazólapokon mely filmek állnak a második helyen, és ezt szerint csoportosítják át a kiesett filmre leadott voksokat. Ezáltal új sorrend jön létre. Az utolsó ismét kiszáll a versenyből, a szavazatait az előzőeknek megfelelően újraosztják. Így megy ez egészen addig, amíg az egyik film a szavazatok abszolút többségét meg nem kapja.
Ez a rendszer az általános népszerűségnek örvendő, kevésbé megosztó filmeknek kedvez. Így nyerhetett például 2016-ban a Spotlight a Mad Max-el és a Visszatérővel szemben. Egy egyszerű szavazásos rendszerben nem biztos, hogy ugyanez a film került volna ki győztesen. A jelöltekre leadott szavazatokat a díjátadó előtti szerdán összesítik, majd az eredményt vasárnapig szigorúan őrzik. Ezt követően jön az Oscar gála, ahol már csak annyi a feladata a díjátadóknak, hogy felolvassák a nyertesek nevét. La La Land. This is not a joke. Moonlight has won Best Picture. Moonlight, Best Picture. Röviden összefoglalva, ez lenne az Oscar-díj voksolásának a menete. Egy tökéletes világban az akadémia tagjai végignéznének minden egyes nevezést, és tapasztalataik alapján döntenének a szerintük legjobbakról. Azonban a munka és magánélet mellett nincs realitása annak, hogy közel 400 filmet megnézzenek egy év alatt, pláne, hogy az igazán esélyesek rendszerint évvégén debütálnak a mozivásznon. Ezért a tagok, kritikák és más szakmai visszajelzések alapján kezdenek a filmek között válogatni. Ebben a folyamatban az esélyesek melletti kampányolás szerepe is felértékelődik. Egy díjakra esélyes film felfuttatása igen költséges vállalkozás. Egy-egy film Oscar kampányára akár 20-30 millió dollárt is elkölthetnek a stúdiók. A költségek legnagyobb részét a hirdetések teszik ki, amelyek magukba foglalják a tévéreklámokat, plakátokat és újsághirdetéseket. Az árak szemléltetésére jó példa a Hollywood Reporter, amelyben az Oscar szezon alatt $75,000 kerül egyetlen egész oldalas megjelenés. A reklám persze csak akkor ér valamit, ha az akadémia tagjai meg is nézik a filmet. Már a screener DVD-k legyártása és eljuttatása sem olcsó mulatság, de még költségesebb, és persze hatékonyabb is, a tagoknak tartott magánvetítések megszervezése. A felsorolt pénzügyi okok miatt az Oscar szezon előtt a stúdiók házon belül versenyeztetik meg filmjeiket, és csak a legesélyesebbnek tartott egy vagy két filmet tolják meg anyagilag. Így sokszor a jobb sorsra érdemes alkotások el sem jutnak az akadémiáig. Idén például az Első ember mérsékelt kritikai fogadtatása miatt a Universal inkább a Zöld könyv kampányát segítette anyagilag. Ugyanígy megemlíthető a Testről és lélekről is, amely hiába kapta meg a legjobb idegen nyelvű filmnek járó jelölést, az amerikai forgalmazó Netflix semmit sem tett azért, hogy az akadémia tagjai megnézzék a filmet, ami így hoppon maradt a díjazáskor. De más okok is megpecsételhetik egy film sorsát. Itt van például a 2016-os Sundance Fesztiválon nyertes Feketékről szóló történelmi film, az Egy nemzet születése, ami a kedvező visszhang ellenére soha nem jutott el az Oscarig. Ennek oka, hogy a főszereplő rendező Nate Parkerről időközben kiderült, korábban több nőt is megerőszakolt, ezért a forgalmazó inkább kihátrált filmje mögül. Az Oscar kampány kevésbé látványos, ám annál eredményesebb eszköze az informális csatornákon folyó kommunikáció. A díjszezonhoz köthető partidömping kiváló lehetőséget biztosít a lobbizásra és a suttogó propagandára, amelynek egyetlen célja, hogy minél rosszabb színben tüntesse fel a konkurens filmeket. A vízérintését például plágiummal vádolták. A szóbeszéd szerint a Gettó milliómosban gyerekszínészeket sanyargattak, az Egy csodálatos elmét antiszemitának minősítették, míg idén a Zöld könyvre sütötték rá a rasszizmus bélyegét. A negatív kampány legnagyobb mestere Harvey Weinstein volt, aki több ízben is bizonyította, hogy szinte bármelyik filmből képes Oscar-díjas alkotást varázsolni. Az elért eredményeiért nem győztek hálálkodni a díjazottak. Harvey Weinstein, who believed in us and made this movie. Harvey and Bob Weinstein. Harvey Weinstein. Thank you, Harvey Weinstein. Especially Harvey. I want to thank Harvey and Bob Weinstein. Thank Harvey Weinstein. Kitartó nyomulására a legjobb példa a 20 évvel ezelőtti Oscar szezon. Akkor ugyanis a Ryan közlegény megmentése volt a legesélyesebb a versenyben, ám Weinsteinnek sikerült a szerelmes Shakespeare felé billenteni a mérleget. Taktikája több elemből állt. Egyrészt folyamatosan nyomás alatt tartotta a szaksajtót, hogy minél többször foglalkozzanak filmjével. Másrészt elegáns partikat rendezett az akadémia tagjai számára, ahova a szerelmes Shakespeare színészgárdáját is rendszerint meghívta. Végül pedig minden lehetséges fórumon Steven Spielberg filmjét ócsárolta és sajátját dicsérte. Ugyanis szerinte az első 15 perc nélkül fabatkát sem érne a Ryan közlegény megmentése, míg a szerelmes Shakespeare sokkal több egy szerelmi történetnél, hiszen az alkotásról, a művészetről, áttételesen pedig a filmkészítésről szól. A stratégia bevált, így 20 évvel ezelőtt a szerelmes Shakespeare kapta a legjobb filmnek járó elismerést,
a hírhedt producer pedig átvehette élete első és egyben utolsó aranyszobrát. The other guy that we really need to thank, though, is Harvey Weinstein, who had the guts, the courage, the commitment to make this picture and get it done. Here he is. Say a few words. Hogy az összképet kicsit árnyaljam, Weinstein nem csak közepes filmeket segített díjhoz. Az ő kitartásának köszönhető a meglehetősen erőszakos, R-besorolású ponyvaregény 7 jelölése, valamint az Istenvárosa megismertetése a világgal. A brazil film ugyanis 2003-ban nem került be a legjobb idegen nyelvű filmek jelöltjei közé, ám egy kiskapunak köszönhetően egy évvel később 4 jelölést is bezsebelt, ami miatt rengeteg országban bemutatták a filmet. Sajnos a gyakran iszonyat nyomulós kampányoktól nehéz függetlenítenie magát a tagoknak, és ez kihatással van a jelölésekre és a díjak odaítélésére is. Ezzel együtt szerintem a jelölések minden évben teljesen vállalhatók. Persze a legtöbb kategóriában akad egy-két hiányzó, de az akadémia ízlését összességében jól tükrözi a jelölt lista. Olyan angol nyelvű filmek kerülnek be, amik az átlag közönség filmeknél mélyebbek, de távol állnak a köldöknézős művészfilmektől, így szélesebb rétegek számára is érthetőek és élvezetesek maradnak. Vannak zsánerek, amik különösen népszerűek az akadémia körében. Ilyenek az életrajzok, a nagyszabású történelmi filmek, a musicalek, a könyvadaptációk és a hátrányos helyzetű személyek vagy csoportok küzdelmét bemutató drámák. Évtizedek óta ezeket a filmeket favorizálják az Oscaron, így én nem érzem jogosnak a bezzeg régen típusú véleményeket, amik szerint 10-15 éve még jelentett valamit egy jelölést a jelennel szemben, amikor már minden a PC-ről szól. Arról nem is beszélve, hogy a jelenlegi filmek átlagos minőségéről egyáltalán nem az akadémia tehet. Ez sokkal inkább a kizárólag folytatásokban, univerzumokban és adaptációkban gondolkodó Hollywood felelőssége. Idén a Fekete Párduc körül áll a bál. Leszögezném, szerintem sincs helye a legjobb filmre jelöltek között. Ám tény, hogy 2018 legnézettebb moziáról van szó, ami egy klasszikus királydráma kifejezetten érdekes antagonistával, ami mindig is jó pontnak számított az akadémiánál. Közönségfilmek közül korábban a Ghost, a 4 esküvő és egy temetés, a Babe, a District 9 és az Avatar is bekerült a legjobbak közé, így a Fekete Párduc jelölése sem meglepő. Ahogy életrajzi filmként a Bohém Rapszódia jelenléte is borítékolható volt, pedig minden szempontból alulmúlja a Fekete Párduc amúgy közepes szintjét. A díjazás rendszerével már kevésbé vagyok kibékülve. Azzal, hogy mindenki az összes kategóriában szavazhat, egyértelműen csökken a szakmaiság. Teszem azt, a legjobb hangvágás díjának odaítélésénél egy díszlettervező voksa ugyanannyit ér, mint a 30 éves tapasztalattal rendelkező hangmérnöké. Hivatalosan persze kérik az akadémia tagjait, hogy csak olyan kategóriákban szavazzanak, ahol kompetensnek érzik magukat, ám ezt igazából senki sem ellenőrzi. Ahogyan az sem, hogy a tagok valóban látták-e a jelölt filmeket. A díjazást az aktuális társadalmi témák és a jelöltek múltja is befolyásolja. Nem véletlen, hogy az Oscar So White botrányt követő évben több fekete jelölt és nyertes született. Ugyanígy számos jelölés után 2016-ban Leonardo DiCaprio is átvehette végre az aranyszobrot, hiába nem élete legjobb munkáját tette le az asztalra a visszatérővel. Úgy vélem, az akadémia legnagyobb hibája, hogy rendkívül rosszul reagál a kritikákra. A felmerülő kérdések megfelelő kezelése helyett túlkompenzál, és olyan rendszer szintű problémákat vesz a saját nyakába, amikre csak minimális ráhatása van. Nem hiszem, hogy az akadémia tehetne arról, hogy kevés feketékről vagy ázsiaiakról szóló minőségi film készül Amerikában, és az sem az ő hibájuk, hogy jóval kevesebb nő dolgozik a filmszakmában, mint férfi. Amit tudtak, megtettek az ügyben. Az inaktív tagokat kitették, az új jelölteknél pedig figyelnek a diverzitásra. Az aktuális felkapott társadalmi témáknak is nagyon meg akar felelni az akadémia, mutatva, hogy ők mennyire nyitottak és modernek. De könyörgöm, egy majdnem 100 éves szervezetről van szó, nem elvárható, hogy arra lengjenek, amerre a szél épp fúj. Különösen nevetséges volt, hogy Kevin Harttól régi Twitter bejegyzései miatt váltak meg, így műsorvezető nélkül maradt az idei gála. És akkor jöjjön a legnagyobb probléma, maga a díjátadó gála. Tudjuk, hogy a nézettség évről évre csökken, amire egészen kétségbeesett reakciók születnek. Az elmúlt egy év álmokfutásának első állomása a legjobb közönségfilm bejelentése volt, amit végül a rossz fogadtatás miatt elvetettek. Ezt követte az ötlet, hogy csak 2 betétdalt adjanak elő élőben, amit a jelöltek megfúrtak, így ismét visszakozni kényszerültek a szervezők. Majd jött a kegyelemdöfés. Ahhoz, hogy 3 órába beleférjen a show, 4 kategória díjait a reklámszünetben adták volna át.
Alapból felháborító, hogy egy díjátadón csak a díjátadását nem lehet megnézni, de különösen nevetséges, hogy a fényképezést és a vágást száműzték volna a reklámblogba, amik nélkül nem létezne film. Végül itt is visszavonulót fújt az akadémia, ami újabb bizonyíték arra, mekkora fejetlenség uralkodik a körükben. Ideje lenne eldönteni, hogy szakmai díjátadót vagy showműsort szeretnének sugározni a tévében. Az elmúlt évek erőlködései azt mutatják, hogy a kettő együtt nem igazán működik. Gondoljunk csak a pizzarendelésre, vagy az átlagemberek körbevezetésére a sztáraktor hemzsegő állatkertben, azaz az Oscar gálán. Utóbbi életem legkínosabb tévés élményei közé tartozik. Végezetül hadd világítsak rá még egy dologra az Oscar körüli vitával kapcsolatban. Nyilván az akadémia érdeke is, hogy beszédtéma legyen a díj, ám véleményem szerint sokan túl nagy jelentőséget tulajdonítanak az aranyszobroknak. Hiszen az Oscar egy szakmai díj, ahol a szakmában dolgozók évente értékelik egymás munkáját. Ez teljesen bevett dolog. A jogászok vagy a HR-esek is díjazzák egymást, ahogy a Magyar Távhőszolgáltatók Szakmai Szövetsége is minden évben megválasztja a legjobbjait. A Nobel-díjak kapcsán nem nagyon lehet hőbörgő kommenteket olvasni, de például az átlagember által jól ismert reklámok díjazása után sem bojdul fel az internet. Nyilván ezek az elismerések egy szűk körön kívül igazából senkit sem érdekelnek, míg a zenei és filmes díjak az érintettek népszerűségének köszönhetően sokkal nagyobb érdeklődésre számíthatnak. Az Oscar is utóbbi kategóriába tartozik, ezzel együtt szerintem érdemes egyszerű díjként tekinteni rá. I want to thank the Mishpucha Weinstein. Mazel tov.